Amikor egy boldog, fiatal jegyes pár családja, szerettei és barátai körében egymásnak örök hűséget fogad, szövetséget köt egy igaz és boldog élettel. Ti közösen érleltétek, megfontolt elhatározással a gondolatot, mely szerint egymást mindig szerető házastársakká kívántok válni, osztottátok egymást örömében és bánatában. Egészségben és betegségben, az idők végezetéig, örökkön. Jelenti el ön Horváth Georgina, hogy a itt jelenlévő Farkas Józseffel házasságot köt. Igen. Köszönöm. Jelenti el ön Farkas József, hogy az itt jelenlévő Horváth Georginával házasságot köt. Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy Farkas Horváth Georgina és Farkas József a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében mától házastársak. Eljegyeztelek nagy szerelemmel téged. Eljegyeztelek nagy szerelemmel. Kiragyogsz, mint a csillagos ég. Kiragyogsz, mint a csillagos ég. Most felesküszöm, szelíd szép kezedre. Most felesküszöm, szelíd szép kezedre. Hogy el nem hagylak, amíg csak élsz. Hogy el nem hagylak, amíg csak élsz. Köszönöm szépen. Gina, most téged kérlek, most te is érted, utána a te gyűrűkúzási szövegedet. Köszönöm az életnek, hogy téged megadott. Köszönöm az életnek, hogy téged megadott. Köszönöm a sorsnak, hogy hozzám elhozott. Köszönöm a sorsnak, hogy hozzám elhozott. Áldom azt az utat, amelyre most lépünk. Áldom azt az utat, amelyre most lépünk. Vigyázz rá, hogy róla soha le ne térjünk. Vigyázz rá, hogy soha le ne térjünk. Köszönöm szépen. Szépen a lehetőséget. Keresem a szavakat, mivel egy számomra, és úgy látom, hogy a gyermekem számára is, gyermekeim számára is egy nagyon örömteli pillanat. Eszembe jut egy régi kép, amikor először a kislányomat levittem magammal a munkahelyemre. Igaz, lehetett olyan talán 4-5 éves,
és azt mondták rá, hogy ez egy kész hölgy. Hát igen, most el lehet rá mondani, hogy egy kész hölgy. És nagyon örülök, hogy egy ilyen jóra való, tisztességes párt talált magának. Nagyon nehéz mit mondani. Arra gondolok, hogy mi is a nejemmel, már 29 éve tapossuk a házasság rögös útjai. Legalább ennyit, de ettől sokkal többet kívánok nekik. Szeretetbe, boldogságba, megértésbe, és akkor nem lesz baj. Én most elsőnek gratulálok neki, nem elsőnek, mert már nagyon sokan gratuláltatok neki. Megkapott vagyok, első gyermekünk végre megtalálta az élete párját, bízom benne, hogy nagyon boldogok lesznek. Köszönöm mind annyiatok nevébe, hogy megtiszteltetek bennünket, hogy itt vagytok a gyermekeink esküvőjén. Éljen az ifjú pár! Köszönöm! Elmondhatottam volna, de az összes polgára főve, hogy ki is vagyok ilyen. Szerintem így vagy úgy mindenki egy pár szót hallott már rólam, viszont én most nem arra szeretnék beszélni, hogy én ki vagyok, hanem hogy ez a srác, aki tényleg 18 éve a középiskolában, ahol ugye együtt kezdtük meg a sikeres tanulmányainkat, egy meghatározó alak lett az életemnek. Nem vagyunk testvérek, de számomra ő mégis a testvérem. Nem a vér a lényeg, hanem az összes emlék, az összes kaland, az összes lógás, az összes érzelem, ami összeköt minket. Na jó, visszhangzom? Jó. Azt nem olyan sokan tudják innen, hogy egy bő hónappal ezelőtt ugyanebben a cipőben hajóztam én is. Akkor kötöttük össze életünket a kedves, most már kedvesemmel. Nagyon sokszor kérdezték azóta, hogy milyen, mi lett más. Ugyanolyan minden, de egy kicsit mégis jobb. Ez egy nagyon jó buli lesz, már most is az, ez csak rólatok szól, viszont a legfontosabb, és ezt nem akartam elpolnyakodni, nem az a lényeg, hogy mi mennyire lakunk jól, mennyire leszünk részegek, állunk-e vagy sem, hogy a gyűrű mennyire fog csillogni az ujjatokat, hanem az összes olyan nap, aminek a reggeli nagyot keltek föl, egymás szemébe néztek, lesznek zűrösebb reggelek, lesznek balhés nappalok, lesznek bűvölgős éjszakák, de a legfontosabbak ti lesznek egymásnak. Én nagyon-nagyon remélem, hogy örökké tart, és én tartom örökké. Úgyhogy még egyszer, meg van még egy jó pásztor, szerintem nagyon-nagyon sok boldogságot szeretnék nektek kívánni. Erre találkozik! Hello, Gina and Joseph. Today is your big day. You guys are getting married. And I can't be with you tonight because a few kilometers away we are playing our concert in Budapest and you guys have the most beautiful day in your life. So enjoy your day, enjoy your life in the future together. I wish you many, many children. Bring them all to the concerts and celebrate for the rest of your days. All the best, see you soon, DJ Bobo. Köszönöm szépen! Az mekkora király vagyok, nem? Jött a szerencsésztől. Na, és itt komolyra fordítva a szót. Három dolgot szeretnék elmondani. Első dolog a kedves öröm szülők felé szeretném megköszönni az eddigi támogatásotokat, talán. Nem terjedöttünk össze. Köszönöm szépen. Akkor már csak ide nézzek félre. Köszönöm, hogy egyrészt befogadtatok családba, és támogattok minket mindenben teljesen. Tehát ez Ginával együtt köszönjük nagyon szépen.
Igen, ez egy olyan fontosabb dolog a támogatás közszerető, tényleg. Annyira jó. Többen már ne így állj. Vagy hogy nem értál eleget. Amely azt mondtam, hogy ott jár a szája valaból is. Aztán a másik dolog, amit szeretnék megköszönni az én drága most már feleségemnek, hogy egyrészt elvisel, másrészt talán szeret, meg ilyesmi, meg hogy velem volt minden jóval, rosszban, igen, csak köszönöm szépen, szóval... Magyar elmondja. De önnek kéne beszélet mondani, akkor a szájában, de mindegy. Igen, a három van. Mindegy. Köszönök mindent, és nagyon-nagyon szeretlek. Ez a lény. Hát a lény. Ez a lény. Robot! Ez igen. A harmadik dolog pedig köszönjük nagyon nektek, hogy megtiszteltek minket ezen az estén, és hogy eljöttetek. Nagyon jó szórakozást kívánunk, érezzétek jól magatokat, és ez nem az az este, amikor meg kell játszani magatokat. Ismerünk titeket, tudjuk, hogy tudtok inni, tudtok enni, és tudtok bulizni, jó? Tehát most nincs diéta, nincs... Semmi. Nem tudom mi, jó? Érezzétek jól magatokat, és ami a csövön kifér, jó étvágyat kívánok a vacsorához. Köszönjük. Sziasztok! Köszönjük! Let's end in the style, let's dance for a while. Heaven can wait, we'd only wash in the sky. Hopping for the best. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? And under on a magic carpet ride a whole new world, a new fantastic void of you. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Let me share this whole